tüdődaganatok a korai stádiumban ritkán okoznak panaszt, ezért a rizikócsoportba tartozó páciensek szűrővizsgálatokon való részvétele rendkívüli fontosságú lehet. Minél korábban kerül a betegség felismerésre, annál kedvezőbb lehet a kimenetele. Az általános állapotfelmérés a kortörténet feltérképezésével kezdődik. A társbetegségek, korábbi kórházi kezelések, rendszeresen szedett gyógyszerek, gyógyszerallergiák, dohányzási szokások, családban előforduló krónikus és daganatos betegségek, illetve az életmóddal és a foglalkozással összefüggő információk összegzésével. A leggyakoribb panaszok, amikkel a betegek eljönnek az Országos Korányi Intézetbe és hozzánk fordulnak, az elhúzódó köhögés, a véres köpet, a mellkasi fájdalom, a nehéz légzés és a nagymértékű nem szándékos fogyás. Az állapotfelmérést követi a rutin laborvizsgálat, a mellkasröntgen, az EKG és a légzésfunkciós vizsgálat. Mellkasi betegségek gyanúja esetén az első választandó vizsgálat a mellkasröntgen, mert ez gyorsan elérhető, könnyen kivitelezhető, és nagyon sok információt kapunk a betegről. Amennyiben felmerült tüdőtumor gyanúja, úgy CT vizsgálat következik, általában egy kontrasztanyagos mellkas CT vizsgálat, amin már az 1 cm körüli tumoroknak az elhelyezkedéséről és egyéb tulajdonságairól információt kaphatunk. Az Országos Korányi Pulmonológiai Intézetben a hagyományos röntgen és ultrahang mellett 2 CT berendezés áll rendelkezésre a vizsgálatokhoz. Amennyiben bebizonyosodik, hogy tumorról van szó, kiegészítő vizsgálatok is szükségesek lehetnek, mint például mellkas-has kismedencei kontrasztanyagos CT vizsgálat, koponya CT vagy MR vizsgálat, esetleg PET CT vizsgálat. A beteg számára talán a legfontosabb az, hogy egyetlen egy lélegzet visszafolytás alatt le tudjuk képezni a mellkasát, és így minden információ rendelkezésünkre áll. A vizsgálati eredmények az ambuláns lapra kerülnek, de megtalálhatók az EST-ben, azaz az elektronikus egészségügyi szolgáltató térben is. Amit még nagyon nagy számban végzünk, mint csúcsintézmény, az úgynevezett CT vezérelt biopsziák, tehát vannak olyan tumoros elváltozások, amikről meg kéne mondanunk szövettanilag, hogy mik, de belülről bronchoszkóppal nem elérhető, viszont közel van a mellkasfalhoz. Ilyenkor lehetőség van arra, hogy a beteg befekszik a CT vizsgálóba, és a bőrön keresztül egy vastagtűvel beleszúrunk, folyamatosan CT által követve a tűnek a mozgását, tehát pontosan tudjuk, hogy az elváltozásból vettük a mintát, és így tudunk viszonylag hamar szövettani diagnózishoz jutni. A hörgőtükrözés során az orvos betekintést nyer a légcső és annak tüdőn belül lévő elágazódásaiba, és azok kóros elváltozásait felismerheti. Az endoszkópos vizsgálat, főleg a hörgőtükrözés, az egy kellemetlen vizsgálat. Ugye ösztönösen senki se szereti, hogy a légcsővébe kerüljön valamit. Ezt a kellemetlen érzést próbáljuk csökkenteni különféle módszerekkel. Alapvetően mindenki egy helyi érzéstelenítésben részesül, illetve törekszünk arra, hogy a betegeknek minél nagyobb aránya általános érzéstelenítésbe, tehát egy hódításba, szedálásba, altatásba essen túl ezen a kellemetlen vizsgálaton. Fontos, hogy a véralvadást befolyásoló gyógyszerekről minden esetben tájékoztassák a vizsgálatot végző orvost. A tüdőből nyert minták a patológiára kerülnek feldolgozásra. A patológia mondja meg, hogy az adott mintában tumor van, vagy egyéb korfolyamat. A tumor szempontjából pedig megmondja azt, hogy milyen típusú az a tumor, milyen a kiterjedése, és azt hogyan lehet kezelni. A műtét közbeni vizsgálatok pedig azt határozzák meg, hogy a műtétet hogyan kell folytatni. A szövettani diagnózis végleges eredménye általában 1-2 hét. A gyorsfagyasztásos, azaz intraoperatív módszer azonban lehetőséget ad arra, hogy sürgős esetben, akár műtét közben is tájékoztatást kapjon a sebész az elváltozás jellegéről. Mi abban a helyzetben vagyunk, hogy most jelen pillanatban a minta patológiáránulása, a mintafeldolgozási lehetőségeink, valamint a patológusok száma egészen jó egyensúlyban van, és szerintem világszinten is gyors leletkiadással bírunk. A
kezelési stratégiát a több szakemberből álló úgynevezett onkotím alakítja ki. A csoportban tüdőgyógyász, klinikai onkológus, mellkassebész, sugárterapeuta és patológus vesz részt. Ez a szoba, amit láthatunk, ez tulajdonképpen a technikai központi helyiség, amelyben a döntés születik, úgy, hogy online módon a döntéshez szükséges kollégák részt vesznek ebben a döntésben. Akkor jön ide a beteg, természetesen vannak kivételek, amikor már döntési pozícióba tudunk kerülni, amikor még úgy ítéljük meg, hogy nincs meg a döntési pozíció, akkor a beteget bemutató kollégának javasolunk még kiegészítő vizsgálatokat. Az onkotím hetente legalább 2-szer összeül, az egy hétre eső esetek száma 80-90 körüli. Egy beteg esetén többször is szükség lehet a munkájukra. Hogy szóba jön-e a daganat sebészi eltávolítása. Vagy éppen már, hogyha nem jön szóba a sebészi eltávolítás, de például nincsenek áttétek, akkor esetleg a gyógyszeres kezelés, illetőleg a sugárkezelés kombinálása. Illetőleg, hogyha már áttétes betegségről van szó, akkor a már említett daganat sokszínűséget figyelembe véve az esetleges immunterápiás lehetőségek, célzott terápiás lehetőségek, kemoterápiás lehetőségeknek a sokszínűsége, ezek kombinálása tekintetében mindig személyre szabott kezelési stratégiát állít föl az onkotím. Abban a szerencsés helyzetben van Magyarország, hogy az úgynevezett innovatív terápiák döntő többségét finanszírozottan a betegeink meg tudják kapni. Az Országos Korányi Pulmonológiai Intézetben külön osztályon fogadják a tüdőrákos és más mellkasi műtétet igénylő betegeket. A mellkassebészeti ambulancia kialakításával elkülönült a fekvő és a járóbeteg ellátás. A korányi mellkassebészet a magyar mellkassebészet bölcsője. Egészen fantasztikus infrastrukturális körülmények vannak. Tényleg azt gondolom, hogy úgy néz ki a korányi mellkassebészete, mint egy magánkórház. Tehát kétágyas, fürdőszobás, klimatizált kórtermek vannak. De tulajdonképpen nem erre vagyok a legbüszkébb, hanem arra a munkára, ami itt folyik. Nagyon-nagyon magas szintű mellkassebészeti tevékenységet végzünk. Sok fiatalunk van, nálunk hál' Istennek nem probléma a rezidens utánpótlás, és ami hasonlóan nagyon fontos, hogy nővérek is nagyon-nagyon szakképzettek, tehát egészen fantasztikus munkát végeznek. Az Országos Korányi Pulmonológiai Intézet mellkassebészete kiemelten foglalkozik a mellkasi deformációkkal. Itt végzik a tüdőtranszplantációra váró betegek intenzív terápiás ellátását, a műtüdőkezeléseket, valamint ellátják a központi régió sürgősségi eseteit is. A Korányi Intézet, az Onkológiai Intézet mellett a legnagyobb számú beteget látja el Magyarországon is, és azt mondom, hogy Európában is a legnagyobb betegforgalommal bíró mellkassebészeti osztály. Ami újdonság a technikában, hogy kb. 10 éve, vagy most már lassan 20 éve áttértünk az úgynevezett kulcsuksebészeti ellátásra. Ez megkönnyíti a betegek gyógyulását, ugyanazzal az onkológiai eredménnyel jár, mint a nyitott műtétek, viszont egy 20 centis vágás helyett egy 2-3 cm-es metszésen keresztül tudjuk elvégezni a beavatkozásokat. Nekünk országos szerepünk is van, hiszen Magyarországon azért ennél sokkal kisebb mellkassebészetek vannak általában, és akik nálunk képződnek, azok lesznek mellkassebészként máshol osztályvezetők. A betegek kezelése a legmodernebb premedikációs készítményekkel indul, és a mellékhatásokat folyamatosan monitorozzák. A hányigercsillapítók és a fehérvérsejt stimuláló faktorok a terápia kötelező részét képezik. Számos klinikai gyógyszervizsgálat is zajlik az intézetben a tüdődaganatos betegek körében is. Ez nagyon fontos, mert ilyenkor a betegek hozzájuthatnak olyan új, még nem befogadott gyógyszerekhez, gyógyszerkombinációkhoz, amik valószínűleg majd a jövőben kerülnek befogadásra és alkalmazásra. A célzott kezelések, az immunterápiás gyógyszerek, illetve ezek kombinációi jelentősen megnövelik a túlélést. A tüdőrák az esetek többségében már krónikus betegségnek tekinthető. A tüdőrák a vezető daganatos halálok, sajnos nincs ez másként Magyarországon sem. Évente
több mint 9-10 ezer új megbetegedést észlelünk, és sajnos 8 ezren halnak meg a betegség következtében. Soha nem késő leszokni a dohányzásról, hiszen sajnos a kezelést is befolyásolhatja. Tehát nagyon fontos, hogy amikor a tüdődaganatos betegséget diagnosztizáljuk, majd kezelni kezdjük, akkor is érdemes felhagyni ezzel a függőséggel. Az utóbbi évek statisztikái azt mutatják, a tüdőrák előfordulása és mortalitása ugyan magas Magyarországon, de nem haladja meg a közép-európai országok átlagát. A 120 éves múltú intézetünkben tapasztalatunkkal, tudásunkkal, elköteleződéssel állunk a tüdődaganatos betegek ellátásában is. Mind a diagnosztikában, terápiában, és az összes olyan körülmény megsegítésében, amivel ezzel a nehéz betegséggel szenvedőknek szüksége van. A tüdőrák tüneteiről, diagnosztikájáról és kezeléséről az Országos Korányi Pulmonológiai Intézet honlapján lehet tájékozódni.